Miután elvégeztem az egyetemet, utána első évben született az első övtáska, tehát azt jelenti, hogy 2008-2009 körül kezdtem én táskákat készíteni, és mennyasszonyi ruhát rá egy olyan 2 évre készítettük el az elsőt. Azt mindig onnan szoktam számolni, hogy tudom, hogy már jócskán iskolások az első mennyasszonyunknak a gyerekei. Én Bukarestben végeztem az egyetemet, és nekem az annyi elég volt. Tehát, hogy annak pont kifejezetten elég volt, hogy így rájöjjek arra, hogy én nekem nem a nagyváros az utam. Nagyon kívánkoztam haza. Bár akkor, amikor én Bukarestből egy divattervezői diplomával a zsebembe hazajöttem, akkor úgy éreztem a környezetemből is, hogy elég bátor vállalkozásnak tartják. Én akkor még azt érzem, hogy nagyon fiatal és nagyon lendületes voltam, tehát hogy nekem az akkor nem volt egy ilyen... Tehát én nem éreztem ennek a nagyon nagy rizikóját. Az volt a nagy szerencsém, hogy közvetlenül azután, hogy Csíkszeredába kerültem, ráadásul nem is mentem haza Szentgyörgyre, hanem idejöttem Csíkszeredába. Biztos nincsenek véletlenek, de találkoztam egy régi osztálytársammal és barátnőmmel, aki szintén nem csíkszeredai, de ide költözött ő is, és ő is divattervezői diplomával a zsebébe, Szász Szemőkének hívják, és ő azóta a cégtársam is. Valószínűleg ezt a fajta vállalkozó szellemet, ezt a családból is hozom, nekem ez valahogy egy ilyen predesztinált út volt, hogy én saját vállalkozással fogok foglalkozni, úgyhogy ezért mondom, hogy ez így nekem így fel se tevődött, de természetesen végül is most is szeretjük csinálni, amit csinálunk, és úgy azt mondhatom, hogy szerintem egyértelműen megérte ez a 10 év, hogy belefektettük, hogy itthon maradtunk. Tehát én most se csinálnám másképp, tehát, hogy, és ez biztos, hogy akkor annak a garanciája, hogy végül is akkor jól döntöttünk.